Most pedig egy újabb bemutatóra kerül sor, amit már látják, meg is érkeztek a szereplők, lovasok és a lovak. A Szent György legenda érdekes megközelítésű előadása lesz ez a bizonyos produkció. Azt hiszem, hogy sepsi Szent Györgyiek, és nem csak, mindenki hallotta már így vagy úgy a sárkányölő Szent György legendáját. 2011-ben, tehát a tavaly, Kálnoki Anna grófnő szervezte Köröspataki lovastáborban, egy érdekes szemszögből közelítették meg ezt a történetet. Az egyhetes tábor napi 2 óra dráma foglalkozásának, amelyet Bordás Attila rendező és koreográfus vezetett, egy 20 perces amatőr lovas színházi absztrakció lett az eredménye. A házi bemutató jellegű előadás nem törekszik feltétlenül produkció lenni, de annál inkább ürügyként szolgál arra, hogy a táborban résztvevő fiatalokban rejlő kreativitás kifejezésre kerüljön, a nagy érdemű előtt felvetve a kérdést, hogy vajon képes-e megjavulni a sárkány. Nos, az önök előtt felvonuló fiatalok erre próbálnak majd feleletet adni játékukkal. A szereplők Szent György lovag Bagoly Szabolcs, a sárkány Kálnoki Mátyás, a lány Ferenc Anna Kata, a kisfiú Kálnoki Miklós, és a törzs Farkas Klára, Kálnoki Vince, Kopacz Boróka, Kovács Magor, Kovács Zenkő, Molnár Andrea, Nagy Eszter, Rosu Krisztina, Sárkány Anna, Skridon Orsolya, Tartaggia Noémi, Vitus Anna, Ugron Győző. A narrátor Mátrai László színész, rendezés és koreográfia Bordás Attila, a rendező munkatársa pedig Kálnoki Anna. Fogadják tehát szeretettel a Szent György legendát a Ságia Lovas Klub előadásában, a Köröspataki Kálnoki család lovardája. Van egy legenda. A legenda szerint volt egyszer egy város, amit félelemben tartott egy rossz sárkány. Időnként egy fiatal lányt kellett feláldozni, odaadni neki, hogy megkönnyörüljön a város. A város már-már elvesztette minden fiatal lányt. És akkor jött a bátor Szent György lovag, aki megvívott a sárkánnyal és legyőzte azt. Így megmentette a fiatal lányt és városát. Szent György lovag egy hős, akire szükségünk van, amikor nagy a baj. És ha nincs nagy baj, akkor is szükségünk van a lélek mélyén, hogy higgyük, akár mi is lehetnénk hősök, a próbára tennénk. Mit tennénk, ha nekünk kellene megvédeni egy várost, vagy egy embert? Hogy a gonoszt, a félelmetest le tudnánk-e győzni? Igen, kell egy hős, mert a sárkány félelmetes, és csak a legbátrabb győzheti le. De mi lesz a sárkánnyal?
ha már nincs halálmenet. Érdekel-e még valakit a legyőzött szörny sorsa? Ha van egy lélek, aki kíváncsi a sárkány sorsára, egy gyerek akár, az a leggonoszabb sárkányt is megjavíthat. Szent, leborulok eléved, kardos angyal, kinek a fény arája, kinek nevével élek, fényes angyal, önts heved belém, kígyóval csatázni, önts hited belém ördöggel vitázni, adj erőt birkoznom az örök varangyal.
De sem a sárkány ölő Szent György, sem a sárkány hívei nem diadalmaskodnak végérvényesen. Mert mikor az győzne valamelyik, az örvény már másutt és másként sorol. Itt nem győz, mint a forró atmoszféra, mely minden szerelmesen folytogat és minden gyilkosan felemész, de könyörtelen örök forgásában. Mégis a szakadatlan életet jelent.